Hello, engem Daru Péternek hívnak, és én vagyok a Webinárium házigazdája. Jó eséllyel azért nézed most ezt a tájékoztatót, mert aki ide meghívott, úgy gondolta, hogy ez az üzlet, ahogy sokunk életére, ugye te életedre is jelentős hatással lehet. Fontos, hogy pozitív hatással, mert ez manapság nem olyan egyértelmű. A pontos részleteket, hogy mit csinálunk és hogyan működik ez az egész, azt hamarosan megtudhatod szerintem a legjobb forrásból. Ugyanis az előadó egy olyan kiemelkedő szakember, aki több mint 20 éve van a pályán. Eredetileg programtervező matematikusként végzett és programozóként dolgozott, de mindig is arra vágyott, hogy nem másnak kelljen dolgoznia, hanem saját magának. És családapaként a lehető legtöbb idejét a feleségével és a két kicsi kislányával tölthesse. Másfél év kellett ahhoz, hogy ez az álma valóságá váljon. Azóta pedig azon dolgozik, hogy másokat segítsen ugyanezt elérni. Szóval érdemes rá odafigyelned, mert nagyon sok ember segített hozzá egy szabadabb és könnyedebb élethez, többek közt engem is, és hiszem azt, hogy neked is fog tudni segíteni, ha szeretnéd. Ez a webinárium egy lehetőség arra, hogy egy olyan embertől tanulj, aki már megvalósította mindazt, amiről egyrészt beszél, másrésztről, amiről sokan álmodozunk. Nem is szaporítom tovább a szót, a kameránál és a mikrofonnál Fischer Tibor. Hát nagyon szépen köszönöm a felkonfot, sziasztok! Engem Fischer Tibornak hívnak, és mielőtt elmondom azt, hogy miért vagy itt, és miről fog szólni ez a prezentáció, hadd legyen egy pár gondolat magamról, hogy én hogy keveredtem ide, és hát ha lesz közös pont a te életedben, meg az enyémben. Én 16 éves korom óta dolgozok. Én az első munkahelyemen, az első munkanapomon rájöttem, hogy ez nem nekem való. És nem a munka, mert szorgalmasnak tartom magam, hanem az, hogy valaki másnak dolgozzak, valaki más mondja meg azt, hogy mennyi pénzt keresek, valaki más mondja meg azt, hogy mikor megyek szabadságra, és valaki más mondja meg azt, hogy ki ül mellettem, és kivel kell eltöltenem a napomban 8 órát. Én biztos voltam benne, hogy van más út, és nem kell így élnem 65 éves koromig, ameddig nyugdíjba mehetek. És ennek fényében elkezdtem kutatni, keresni, olvasni akkoriban könyveket, és találtam egy olyan modellt, amit egy passzív jövedelemnek hívott a szakma. Én akkor hallottam ezt először életemben, és arról szólt a könyv szerint, hogy ha én tudok venni lakásokat, és a lakásokat ki tudom adni a albérletbe, akkor én az albérleti pénzből gyakorlatilag a világ túlsó végén tudok kényelmesen strandolni, pihenni, bulizni, élni az életemet. És én kiszámoltam, hogy nekem 10 lakásra van szükségem, az majd termelni fog annyi pénzt, amiben el leszek. Ezért úgy döntöttem, hogy olyan szakmát választok, ami gyorsan tud fizetni, tehát nem leszek jogász, meg orvos, meg olyan szakmabeli, akinek 10-20 éveket kell tanulni, és majd akkor jön a nagy lóvé, hanem egy programozó lettem, mert azok azonnal tudnak pénzt keresni. És ez így is történt, gyakorlatilag néhány éven belül már a piaci átlaghoz képest, a magyar átlagfizetésnek a sokszorosát megkerestem. Adta volna magát, hogy révbe értem, de nem. Minden pénzemet elvertem, senki nem mondta el, hogyan kell vele bánni, és mindig tartoztam valakinek, de mindig motoroztam, mindig buliztam, mindig volt autóm, és mindig éltem az életemet nagy lábon. És 23 éves voltam, amikor elkezdtem gondolkozni, ez nem lesz jó, ez rossz felé vezet, és nézzünk szét, hogy mit lehetne csinálni esténként, tévénézés helyett, a bulizás helyett, és mondjuk a kocsmázás helyett akkoriban. És úgy álltam erre az üzleti modellre. Amit tudni kell, nekem nem volt semmilyen tőkém, nem volt semmilyen szakmai tudásom, és amit most látni fogsz, ehhez nem volt, és eszméletlen módon szkeptikus voltam. Én nagyon féltem attól, hogy ez fog-e nekem működni, egyáltalán működik-e igaz az egész a piacon, nem túl késője már ezt elkezdeni, meg ugye egyébként is mit fognak az emberek szólni, ha én ilyen foglalkozok. És megmondom őszintén, egyetlen dolog volt, ami miatt itt vagyok most, hogy féltem. Attól féltem, hogy mi van, hogyha ez működne, és én meg kimaradok belőle. Mi van akkor, hogyha ez lett volna azért egy lehetőségem, hogy én nagyra építsem az életemet, és ami nem jött össze az albérletekkel és a lakásokkal, azt én itt megcsináljam. Úgyhogy félelemből ugyan, de belevágtam, és ez nem volt könnyű, tehát nem akarok átadni, eszméletlen sokat tanultam az elején, volt rengeteg kihívás, csalódás, aztán volt rengeteg sikerélmény, és körülbelül másfél év kitartó munka után, amit így napig 2-3 órában csináltam esténként, meg hétvégénként az akkori munkám mellett, én elkezdtem több pénzt keresni, mint a fizetésem. És nem voltam motivált onnantól kezdve a munkahelyem iránt, és ez meg is szűnt, nem sokkal később, és én 25 éves korom óta mondjuk úgy, hogy szabadon élek ebből a vállalkozás formából, vagy ebből az üzletből, és 18 éve volt, ezért nézd nekem, hogyha én elfogult vagyok. Ha azt érzed, hogy ez túl szép, hogy igaz legyen, akkor az azért van, mert a mi életünk nagyon-nagyon máshogy alakult volna, hogyha én akkor nemet mondok erre, amit most mindjárt látni fogsz.
Na de hogyan néz ki most a világ? És hogyan lesz ez neked érdekes? Ugye azért valljuk be, nem a legrózsásabb a helyzet most a világban. Nem tudjuk, hogy meddig van az embereknek munkája, a mesterséges intelligencia, amit ebben fejlődik, hogy kivált rengeteg pozíciót, szűnnek meg cégek, háború van a világban, eszméletlen infláció van, nem tudjuk az árak hova mennek, nem nőnek a fizetések az árakkal, nehéz tervezni 1-2-3-4 éves viszonylatban. Nem tudjuk, hol lesz a munkahelyünk, nem tudják az emberek, hova kell költözniük jövő hónapban, és hol kapnak majd egy rendes fizetést. És azért valljuk be, hogy az egészségügyet Magyarországon legalábbis, hogyha ezt a videót minden nézed, de sok helyen Európában, az állami szférában érdemes elkerülni, mert azért arról sok jót nem hallasz. Így néz ki most a világ, ne szépítsük. Ehhez képest mire vágynak az emberek? Nyilván biztonságra. Több pénzt akarnak keresni, mint amennyit el tudnak költeni, szeretnék a családjukat biztonságban és egészségben tudni, szeretnének kiteljesedni, vágynak egy jobb életre az emberek, szeretnének sikereket elérni, akár a sportban, akár a munkájukon, akár egy privát közösségben, és igenis vágynak az emberek egy támogató közegre. Hogy ne csak negatív emberek legyenek körül, hanem pozitív, téged felemelő, és nem pedig visszahúzó emberek. Erre vágynak az emberek. Most, hogy lehet ilyen életszituációt elérni a mai világban? Ugye, vagy valaki elkezd egy vállalkozást, otthon ilyen hobbi vállalkozásnak hívom, amikor te esténként mondjuk tortát sütsz a munka után, vagy asztaloskodsz, vagy valami barkácsolsz, vagy olyan dolgot csinálsz, amit úgy szeretsz csinálni, és tudsz vele egy kis plusz pénzt keresni az idődért cserébe. Vagy elmehetsz egy továbbképzésre, hogy majd annak reményében talán egy jobb szakmát tanulva tudsz többet keresni. Csinálsz egy hagyományos tradicionális vállalkozást. Ugye, ha van több 10 millió forintod, akkor nyithatsz egy kávézót, egy pizzériát, vagy bármi mást. Nagyon nagy a veszélye annak, hogy itt ez nem lesz sikeres, vagy legalábbis nem az elején lesz sikeres, és nagyon komoly tőke kell hozzá, meg szaktudás. Vagy elmehetsz mellékállásba még egy munkahelyre, meg még egy munkahelyre, és rengetegen takarítanak, babysitterkednek, futárkodnak, ételfutárkodnak, hogy plusz pénzt keressenek. Így néz ki most a világ jelen pillanatban, ezek a lehetőségek. És nyilván van más is, mert ez a prezid nem jött volna létre, hogy ez nem így lenne. És hadd mesélj egy kicsit arról, hogy mi mit csinálunk. Gyakorlatilag egy webáruházi rendszert működtetünk szerte most Európában, több mint 20 országban, de világszinten több mint 100 országban működik, több mint 90 millió felhasználóval. És mi ezt a webáruházi rendszert építjük, működtetjük, és folyamatosan juttatjuk el újabb és újabb fogyasztókhoz szerte a világban. És gyakorlatilag azokból a pénzekből tudunk keresni, amiket így megspórolunk a gyártóknak, mert nem kell bevinniük a termékeikét a hagyományos kereskedő láncokba, hanem ez tud működni a gyártó és a fogyasztó között direktben. És a legszebb az egészben, hogy mindenre van egy oktatási rendszerünk, mindent meg fogsz tanulni, és nem kell rájönni magadtól, sőt fogod látni később, hogy kapsz magad mellé egy mentort, aki mindenben fog támogatni, és mindenen végigvisz. És amennyiben végigcsinálod a lépéseket, akkor fogod látni, hogy egy nagyon jól prosperáló, minden hónapban pénztermelő gépet tudsz ebből csinálni, amit nyugodtabban tudsz majd élni és aludni, de nézzük meg azt, hogy pontosan hogy is néz ez ki, és mire építjük az egész koncepciónkat. Ugye mik a trendek most a világban? Hát nyilván a szépség, mindenki szebb akar lenni holnap, mint ma volt az egészség, mindenki szeretne egészségesebben lenni holnap, mint amilyenek ma vagyunk. Nagyon-nagyon zöld most a világ, az ökológia eszméletlen fontos szerencsére, és mindenki szeretne kényelmesebben élni és vásárolni, és minden dübörög az online kereskedelem. Na, ezt gyúrtok össze mi egybe. És minden, amit itt látsz, amik a legfőbb trendek a világban, ez nálunk egyben működik. És egy webáruházi rendszer ugye erre épült fel. És amikor ezt annól elmondták nekem, én rettegtem, hogy akkor ha ezen lehet nekem is még pénzt keresni, és még neked is lehet pénzt keresni, akkor biztos, hogy a termék az agyon van árazva, és az valahogy a fogyasztó le lesz húzva. És akkor elmagyarázták egy rajzon, nem egy ilyen szép ábrán akkoriban, hogy ha gyártó legyárt egy terméket 40 egységből, azt megveszi mondjuk egy multinak a polcán valaki 100 egységből, akkor a közte lévő 60 egység az nem a gyártóé, hanem odavitték, vigyáztak rá, az a bolt is keres rajta, ott a boltban lévőknek van fizetése, és hát rengeteg minden rárakódik, de valójában mi ezt tudjuk megspórolni. Mert mi a gyártótól a fogyasztóig egy kézben tartunk mindent, és amit látsz most itt ebben a videóban, vagy preziben, ilyet nem fogsz látni tévéreklámban. Tehát ez a 60% megmarad, és ebből lehet pénzt keresni, nem pedig a terméket árasztok följebb, hogy majd ott fogunk valamit, hanem innen van a pénz, így mindenki nyer, mert a fogyasztó az tud ebből kapni kedvezményt, aki meg összeköti a fogyasztót a gyártóval, tud kapni ebből havi szinten jutalékot és fizetést. Innen van a pénzünk, eszméletlen módon szeretem. Na, mik a termékeink, csak egy percben? Az egészségmegőrzés a legerősebb lábunk, a forgalmunk fele. Ez csak ebből jön. Mindenki szeretne, hogy mondtam, egészségesebb lenni. Ezek nem gyógyszerek. Ezek megőrzésre valók. A Nutrilite cég, amit látsz itt kiírva, a világ legnagyobb vitamingyártó cége, 90 éves elmúlt már, mindent
biotisztaságú vitaminokat gyártanak nagyon magas felszívódással, majd meghívod, aki ezt a videót ide meghívott, majd segít neked egy kicsit ebben tájékozódni, mert zseniálisan jó termékeik vannak. De ha ne adj Isten fogyni akarsz, vagy ne adj Isten szeretnél egészségesebben élni, akkor van erre egy eszméletlen jó 21 napos, mondanám, hogy testsúly programunk, de ezt inkább hívom életmód programnak, illetve hogyha te is felültél már az új trendekre, és már a gumicukor, vitaminok irányában mozogsz, akkor tudod, hogy ebből is van rengetegféle, és ha szeretnéd ezeket bevinni ilyen rágó tabletta formájában, akkor most már erre is van lehetőség, és rengeteg ilyen vitamin található az áruházban. Szépségápolás, testápolás kategóriában nem tudsz olyat mondani, ami nincs nálunk. Itt beleértve a fiatalító krémektől kezdve a bőrápoláson át, a színes kozmetikumokat, vagy akár csak a testápolás, hajápolás, szájápolás kategóriát mondhatnám, minden, amit remélhetőleg te is használsz otthon. Nyilván nőként több mindent, férfiként talán inkább csak a testápolás vagy a fürdés részét. Háztartási kategóriában minden, ami egy otthoni család, vagy egy családi házban, vagy egy lakásban kell, az van. Tisztítószerek, mosogatószerek, van edénykészletünk, vannak kávék, vannak teák, és minden megkapható, ami kell ahhoz, hogy otthon egy család jól működjön. Illetve azt gondolom, hogy a víz egy nagyon komoly trend most már, és a szerencsére, mert víz nélkül, egészséges, tiszta víz nélkül van nagyon-nagyon egészséges, ami nagyon nehéz. És létrejött egy víztisztító rendszer, amiben most már a cégünk világelső jó pár éve, ez a konyhai víztisztítók piacán a legtöbb darabszámmal adott termék. Ezt meg fogod tudni venni te is az áruházban, nagyon-nagyon kapós termék. És akkor nézzük az aktivitást vagy sportolást, hogy itt mit vannak itt. Nem csak sportolóknak, hanem akár túrázóknak, akár csak mondjuk ugye, akár fizikai munkát végzőknek is rengeteg terméket tudunk felkínálni. Az energiaitaltól kezdve az aminosavokon keresztül, a fehérre szeletek, az energiaprogramon keresztül, ami külön erre van kitalálva, de akár alvássegítő termékünk is van, és nagyon sok olyan dolgot találsz, amitől sokkal gyorsabban regenerálódsz, és sokkal gyorsabban fejlődsz, ha éppen mondjuk sportoló vagy hobbi sportoló vagy. És akkor nézzük, hogy lesz ebből pénz. És vegyük az első lépést, amikor valaki csak úgy nézelődik, hogy fog ez nekem működni, akarom-e én ezt, és ez az éves zseppénznek, mert itt a 100-200 ezer forintról beszélünk, nem akarok ezzel senkit megsérteni, hogyha esetleg valakinek ez a havi fizetése, vagy egy komolyabb része a fizetésének. Nálunk ez körülbelül úgyhogy kockázatmentesen a mostani munkád, gyereked, iskolád mellett tudod ezt csinálni, ez a 2 hét és 2 hónap közötti időt fog elvinni, úgyhogy napi 2 órát fogsz ezzel foglalkozni, szisztematikusan, úgyhogy megmondja mind a mentorod, mind az oktatási rendszer, mit kell pontosan csinálni. Én azt gondolom, hogy 2 hónap múlva keresni plusz ennyi pénzt, ez egy eszméletlen jó ajánlat, úgyhogy kockázatmentesen. De mire fogod te ezt elkölteni, azt nyilván azt nem tudom, de hogy mire költik mások, azt látom, mert egy pár éve már látom ezt a csapatban. Itt belefér havonta több étterem, hogyha mostában erre nem volt lehetőséged. Itt belefér minden hónapban néhány vásárlás, és a nőknél ezt látom a leggyakoribbban, hogy itt a cipők, táskák és az övek egyre gyorsabban gyűlnek a családoknál, de hogyha tönkre megy a hűtő, a mosógép, akkor nem kell matekozni, hogy honnan legyen meg a pluszpénz rá, vagy ha elmennétek a pároddal wellnessezni havonta egyszer-kétszer, akkor ebből ki fog jönni. És csak, hogy ne engem lássa, és lássa olyat is, aki éppen itt tart, ez szereti bemutatni üzlettársunkat, aki éppen mostanában érte el ezt a szintet, úgyhogy ismerjétek meg őt is. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Én Tarcsi Fanni vagyok, jelenleg 20 éves, Erdélyből származom, és több mint 7 évet éltem Magyarországon is. Jelenleg Svájcban élek, 1,5-2 éve már a családommal, és itt dolgozom egy gyógyszeripari cégnél, és innen építem online az üzletemet. Én nagyon örültem, amikor rám talált ez a lehetőség, de őszintén megmondom, hogy féltem is, hogy nem fogok itt senkit ismerni, és hogy mekkora pörgés van. Viszont ennek az üzletnek köszönhetően rengeteg új barátom lett, rengeteg új kapcsolatot tudtam kialakítani, és nem mellesleg még plusz pénzt is keresni a meglévő munkahelyem mellett. Hogyha szeretnél te is valami újat kipróbálni, és szeretnél egy ilyen dinamikus, szuper csapatnak a tagja lenni, akkor ne habozz, keresd fel a meghívódat, és légy te is a csapatunk tagja. Na menjünk is tovább, és nézzük meg a mellékállás kategóriát, ahol ilyen 200 000-től 400 000-ig lehet úgymond kivenni havonta. Míg az előző szlájdon ilyen 6-8-10 fogyasztóval gondolkodhatsz egy áruházban, itt azért közel 30 családnak a havi vásárlása után fogsz tudni keresni ennyi pénzt. Tehát 30 ember valamerre Kelet-Európában átállította a háztartását, és nem a multikhoz jár, hanem megveszi kattingatva kényelmesen a webáruházadon keresztül a termékeit. Azt, hogy mit fogsz csinálni ezzel a pénzzel, mert ez kb. 2-6 hónapra van most tőled, tehát ennyi idő kell hozzá, azt megint nem tudom, de hogy mások mit csinálnak, itt látom, hogy itt azért műszaki cikkekből tudsz sokkal komolyabbakat vásárolni. Itt, hogyha összeraksz egy pár hónapot, akkor ebből egy exkluzív nyaralás, hogy ki tud jönni, nyilván egy haviból lehet, hogy csak Balatonra jutsz el, de 3-4 haviból már eljutsz nagyon-nagyon messzire a világban.
de ha éppen lakásfelújítás előtt állsz, akkor ez egy nagyon jó alapot tud ennek adni, vagy ha kütyümániás vagy, mint én, akkor azért ebből elég sok kütyű ki tud adni minden hónapban. De nézzük meg itt is valakit, aki nemrégben ért ide, hogy ő milyen kihívásokkal között és ő honnan jött. Sziasztok, köszöntök mindenkit, én Szejfer Péter vagyok, és hivatásos zenészként dolgozom az állami szférában. Én 2021-ben találkoztam először ezzel a vállalkozással, és azért is kezdtem el foglalkozni vele, mert a koronavírus járvány eléggé tönkretette magát a zeneipart, és nekem pedig kellett egy olyan pénzkereseti eszköz, ami akkor is termel nekem, ha minden más lefogyott a világon. Ezt a vállalkozást teljes mértékben meg tudta nekem adni. Azonban, ahogy teltek a hónapok és az évek, beláttam, hogy nem biztos, hogy a pénz önmagában megadja nekem azt a fajta életminőséget, amit majd akarok élni. Úgyhogy mostanra mindenképpen az a legnagyobb célom, hogy a munkahelyemből minél hamarabb ki tudjak szabadulni, és hogy egy független szabad életet tudjak majd élni a családommal. Én arra biztatlak téged is, hogy ha nagyon-nagyon keresed magát a lehetőséget, akkor mindenképpen dumálj egy időpontot a meghívóddal és beszéltek át a kérdéseidet. Ha pedig úgy alakul, várunk beleteket itt a csapatban, addig is egy jó gondolkodást kívánok nektek. Sziasztok! És akkor nézzük a főállás kiváltását, mert azt gondolom, hogy a legtöbben erre vágynak, hogy szeretik a főnöküket, meg szeretik a munkájukat, de azért jobban szeretik a párjukat, meg a barátaikat, meg a gyerekeiket, és inkább velük töltenik az életüket és az idejüket. Ahhoz, hogy kiválts egy főállást, és hogy Magyarországot nézem, ahol ilyen 400 000-től 800 000 forintig szerintem, ha ennyi pénzt keresel nettóban, akkor kényelmesen meg fogsz tudni élni. Ez olyan 6-12 hónap kell ezzel az üzlettel. A rekorddal a csapatban 3 hónap alatt ért el, szobafestő srác amúgy a csapatból, aki legrosszabb idő alatt ért el, úgy csúnyán mondva, ő egy egyetemista fiú volt, ő 11 hónap alatt ért ide, hogy ennyi pénzt keressen. Azt gondolom, hogy ha 3 év alatt érné el valaki mellékállásban, az is egy eszméletlen jó lehetőség, de az ennél szerencsére sokkal jobbak a számok. Azt, hogy mit tudsz csinálni egy ekkora jövedelemmel, ami az amúgy egy ilyen 50 és 100 fogyasztó közötti létszámban kell gondolkodnod az áruházadon belül, azt megint átbízom, de azon, hogy 2 irányba fogsz tudni elmenni, hogy mennek a tapasztalatom szerint az emberek. Az egyik irány, aki azt mondja, hogy köszönöm szépen, meg vagyok. Én ezzel a pénzzel a világból kimegyek, ez egy infláció álló jövedelem, mert erre figyel a partnercégünk, és innentől kezdve én egy mobiltelefon, egy laptoppal a tengerparton élve el vagyok és menedzselem a meglévő áruházamat, és köszönöm szépen, kész vagyok. A másik azt mondja, hogy hát én világot akarok látni, és közben építem ezt még nagyobbra, és még több országban akarok fogyasztókat, és megyek és keresem és csinálom, és akár úgy tudják emberek ezt nagyobbra építeni, ugye lapozok és látod meg milyen szintekre, hogy közben világot látnak, és egy telefonnal csinálnak mindent. Nézzük meg egy olyan embert is, aki itt tart, és aki megcsinálta ezt a szintet, hogy ő honnan jött és milyen kívásai voltak. Sziasztok! Én Enné dr. Csepi Rita vagyok, járási főállatorvos helyettesként, mellette pedig egy kisállatrendelőben praktizáló állatorvosként dolgoztam. 2 éves volt a kislányom, és 22 hetes várandós voltam a kisfiammal, amikor felkerestem a mentoromat. Ekkor én már 4 éve figyeltem teljesen külső szemlélőként a csapatot. Kicsit a diplomám miatt volt bennem egy kis távolságtartás, de amikor bekerültem, döbbenet és egyben megnyugtató volt látni, hogy mennyire profi és mennyire magas színvonalú képzési rendszer van itt az NGD-ben. És az, hogy én 2 pici gyerek mellett rugalmasan online tudtam és tudok dolgozni, azért pedig végtelenül hálás vagyok. Várunk titeket is a csapatba, szép napot, sziasztok! És beszéljünk kicsit az utolsó pénzügyi szint előtt, hogy azért mit ad még a cég azon túl, hogy kifizet minden hónapban, mert ugye fizetés azt lehet kapni egy munkahelyen is, nyilván egy kicsit más típusú a mérték és a lépték, de az, hogy minden évben vannak ajándék, luxusutak, különböző szinteken egyre több is majd, azt mi nagyon-nagyon szeretjük. Az, hogy elvisznek a pároddal egy olyan sok millió forintos luxus útra, amit nem biztos, hogy kifizetnél magadnak akkor sem, hogyha megvan rá pénzed. Ráadásul olyan emberekkel tudsz együtt menni Európából, mondjuk, akik ugyanezt megcsináltak, mint egy minőségi vezetői csapattal. Ezt mi nagyon szeretjük, mi nagyon sok éve járunk már, és csapatunkból több mindenki szokott már erre kvalifikálni. Így gyakorlatilag nagyon le akarom butítani, akkor több hónapon keresztül kell keresni 1 millió forintot havonta, és onnantól kezdve visznek az ilyen utakra. De mi is szervezünk, a középsárban egy ilyet látsz, amikor a valamelyik csapatrész, vagy a csapatból valamelyik vezető szervez akár egy kirándulás a csapatának, vagy egy gokártozást. Itt az ábrán éppen egy horvátországi nyaralás volt, több mint 60 főnek, hogy látod a képen. Amit nagyon szeretünk még az évvégi bónuszok. Ugyanez megint pénz, de azt gondolom, hogy kevés olyan munkahely van, vagy kevés olyan üzleti modell van, ahol az egész éves kiemelkedő jövedelem mellé még az egész éves teljesítmény után tudsz kapni egy nagyon komoly évvégi egyszeri pénzt is. Amit az én tapasztalatom az, hogy így, hogy ezt évvégén adják, így nem tudod elkölteni minden hónapban, hanem ott van, és vagy befekteted, vagy akkor csinálsz egy nagyobb beruházást, vagy autót veszel, de én azt nagyon szeretem, hogy ez nem lesz a havi költekezés része, hanem ez mindig az év végén jön egyben.
És ha nézzünk azért egy nagyobb pályát is, jó, hogyha valaki itt arra vágyik, hogy tényleg kiváltsa az életét, és szabad legyen, és egy gyerekei számára örökölhető üzletrész hozzon létre, mert erre is van lehetőség. Ezt anyagi stabilitásnak és kiteljesedésnek hívom, amit gyakorlatilag itt vezető lettél. Jó, itt már biztos, hogy vezetőket képzel, és már nem csak webshopot üzemeltetsz, úgymond, hanem itt egy elég komoly vezetőképző metódus van mögötted. Itt szinte biztos, hogy több országban több sikeres ember van a csapatodban. Lehet, hogy valaki több pénzt keres, mint te, mert erre is van lehetőség, nem viszont bánni fogod, de itt már kiképeztés sok mindenki mást is arra, hogy ők ilyen közelmilliós pénzeket keressenek. Ez a teljes szabadság az én olvasatomban, amikor profi emberekkel dolgozol együtt, akik viszik a saját részüket a saját nyilván jövedelmükért, de egy nagyon speciális mentorprogram segítségével és ennek köszönhetően érdekelté vagy téve te is benne, és innentől kezdve kényelmesen, jól működően, passzívan tudsz pénzt keresni, és látod itt az ábráknak a minőségén is, vagy a képek minőségén is, hogy egy egészen más típusú életszínvonal vár már itt rád. Itt a luxusautóktól kezdve a családi házakon keresztül a luxusnyaralások abszolút játszanak, és a csapatból sokan élvezik már, reméljük, hogy ide érsz te is. És mielőtt tovább megyek, hadd mutassak itt is egy párost, hogy kik értek ide. Elég sokan vannak a csapatból, akik már így élnek, úgyhogy nézzük meg közülük egyet, hogy ők honnan jöttek, és milyen kihívásaik voltak. Alió, sziasztok! Sziasztok! Gulyás László és Petra vagyunk Budapestről, Borsodból származunk, és a gyors pénz reményében kimentünk Ausztriába dolgozni, ahol egy szállodában takarítottunk heti 6 napot, napi 10 órákat, és mi ebből akartunk kiszakadni. És az, hogy online rugalmasan tudunk dolgozni, az segített abban is, hogy kintről építhessük ezt az üzletet. Eleinte nekünk is csak egy jövedelemkiegészítést adott ez a vállalkozás, aminek köszönhetően haza tudtunk költözni, majd később az itthoni főállásunkat is ki tudtuk váltani vele, és imádjuk azt, hogy párként közösen együtt tudunk dolgozni, a közös álmainkért, céljainkért, mi osztjuk be az időnket, úgyhogy ebben kívánunk nektek is egy nagyon-nagyon-nagyon jó döntést. Sziasztok! Sziasztok! Nézzük, hogyan néz ki az üzletünk, mik a sikerpilléreink. Ugye ez egy működő modell, ez már nagyon régóta egyben van, tehát ez eddig is működött, remélhetőleg ez veled is működni fog. Az a kérdés, hogy akarod-e majd te, de nézzük meg, hogy mik az összetevő és melyik szereplőnek mi a feladata. Ugye az MV, amit bal oldalon látsz, ez egy gyártócég. Ő áll mögöttünk, ő gyártja a termékeinket, ő adja a pénzügyi hátteret, ő adja a logisztikát, ő adja az ügyfélszolgálatot, és minden olyan dolgot ő ad, amivel te nem akarsz foglalkozni, neked üzleted van, vagy bármiféle webshopod. Eszméletlen stabil cég, és ők a világ legnagyobb network marketing cége, most a közel 20 éve, mi nagyon szeretjük, hogy egy ilyen háttér van mögöttünk, a legtöbb jutalékot ők fizettek ki a világon, és a legtöbb terméket ez a cég gyárt. A másik fontos szereplő az alsó karika, a New Generation Diamonds nevű támogató oktatási cég. Gyakorlatilag úgy képzeld el, hogy itt mindenki van találva. Itt neked be kell ülni, mint egy jól működő autóba, és neked csak vezetni kell, mert mindent kapsz, mit kell csinálni, hogy kell csinálni, tréningek vannak, később beszélek majd, de mindenki van próbálva, több ezer emberen teszteltük már úgymond, és jelenleg is több ezer ember használja és sikeres ebben az üzletben, ennek a rendszernek köszönhetően hozzá fogsz te is férni. Kapsz magad elé egy mentort. Nyilván a mentor az vagy az lesz, aki ide meghívott erre a prezire, vagy az lesz, aki rajta keresztül valaki, aki már nagyobb szinten van és tud ebben neked segíteni. De ez a mentor, ez mindent meg fog tenni azért, hogy te a lehető leggyorsabban legyél sikeres, mert ő kizárólag akkor tud pénzt keresni, ha te már pénzt keresel. Tehát mindent elmond, mindenben támogat, és mindent meg fog tanítani, hogy te gyorsan tud felépíteni. Na ez a 3 pillér, ez megy. Ez működik, itt te vagy a kérdőjel. Ez veled is fog tudni működni, és nyilván nélküled is fog tudni működni. Én azt gondolom, hogy a te életedre jobb hatása lesz, ez veled fog tovább menni. És akkor nézzük meg azt is, hogyan tudjuk ezt neked megteremteni, ezt az életformát. Akármelyiket is nézted ki magadnak, ennek lesznek kezdeti lépései, ennek nyilván lesz olyan része, amikor tanulnod kell, ami inkább időt fog elvinni, és én azt gondolom, hogy ha te üzleti fejjel gondolkozol és szeretnéd megismerni a termékeket a saját áruházadban, akkor ennek lesz befektetés része is, ami inkább egy bevásárlás, ami furán hangzik, hogy így hívott befektetésnek, de valójában ez az. Ha valamiért úgy döntesz, hogy neked ez nem, és te nem akarsz így plusz pénzt keresni, és megvagy, a legbutább ajánlatom számodra, hogy legyél regisztrált vásárló. Így gyakorlatilag hozzá fogsz férni az egész termékportfóliónkhoz, tudsz rendelni magadnak kedvezményesen, kényelmesen, garanciákkal, bioterméket. Azt gondolom, hogy ha évente tudsz ezzel spórolni 2-3-4-500 ezer forintot, minden családméret függő, akkor ez nem egy sértő ajánlat a számodra. Viszont ha üzletben gondolkozunk, akkor a profi és az alap lesz a barátod. Én az alapot akkor javaslom, hogyha így még nem nagyon érzed, hogy mi, meg hogy, meg félsz, meg nem tudod merre indulj el. Itt egy 50-100 ezer forintot javaslok neked, hogy termékbe fektess be és próbáld ki. Ezek is garanciálisak lesznek 90 napig, és itt már lehetősége lesz egy gyorsító sávra csatlakozni, ami amúgy egy ilyen 5-8-szoros különbséget jelent tempóban a többiekhez képest, tehát mindenképpen javaslom, hogy beszéld meg a meghívóddal.
És ha úgy ülsz itt, hogy te az előző szlájdokon láttál nagyon sok dolgot, amit te akarsz, amire te vágysz, és te így akarsz élni, amit most itt felvázoltam, akkor a profi csomagot javaslom neked, mert ekkor lesz akkor a terméktapasztalatod, és lesz kellő mennyiségű termék mintád, hogy ezt a lehető leggyorsabban tud működtetni ezt a modellt, és itt fogsz kapni egy kiemelt mentorálást is majd a csapatból, amit azt gondolom, hogy mindenképpen hasznos lesz, mert így fogsz a leggyorsabban fejlődni. Na, mi az a rendszer, amit kapsz, és milyen támogatást fogunk neked adni? Minden szakmai tréninget megkapsz, rendezvényeink vannak, azon túl, hogy a legtöbb dolgot online építjük, és a legtöbb napi rutin az ilyen videóhívásokon keresztül, Facebook csoporton keresztül megy, azért évente sokszor találkozunk 5-6-szor olyan rendezvényeken, ahol a legjobbaktól tudsz tanulni, és van ennek olyan része, amit összekötünk azért wellness-szel, és igyekszünk a pihenés részét is együtt csinálni a csapattal ilyenkor. Kapsz egy támogató közösséget, itt mindenki pozitív, és mindenki igyekszik a másikat felemelni, mert megtanultuk, hogy a dagály az minden hajót felemel. Mindig tudni fogod, mik a legújabb technikák, hogyan kell ezt a lehető legjobban a világ élvonalában maradva szakmailag építeni. Erre folyamatosan figyelünk és folyamatosan kutatjuk ezt a szakmát, hogy a legtöbbet tudjuk adni nektek. És van rengeteg elismerés, amit most nehéz úgy átadni, hogy nem láttál még ilyet, de ha egyszer tapasztalod, hogy milyen, amikor elismerik a munkádat, akkor soha többet nem akarsz élni majd ennélkül. Ebben zseniálisan jó az a rendszer. Hogy mások miért indulnak el velünk, azért mutatom ezt meg, hogyha még nem találtál kellő kapaszkodót, vagy kíváncsi vagy, hogy mások miért döntenek így, akkor itt aztán most válogathatsz. Nem hazudok, ha azt mondom, hogy a legtöbben a pénz miatt indulnak el. Az az első, amit meglátnak ebben. Aztán akkor nyílik ki a világ, amikor az ember megkeresi már a pénzt, amit kell neki a napi rutinhoz, és akkor nagyon sok minden más szokott már előtérbe kerülni. Neked is azt gondolom, hogy a pénz után nagyon sok minden más lesz ebből a listával, amit hazaviszel és amit imádni fogsz. És a következő lépés, és ez a zárása ennek a mai prezinek, hogy beszélj azzal, aki ezt a videót, vagy ezt a prezit neked elküldte. Keresétek egymást, vagy telefonon, vagy üzenetben éppen hogy volt a kommunikáció, beszéljetek át minden kérdést minél gyorsabban, ami téged mozgat. Ha gyorsítóságban gondolkozol, akkor a gyorsítóságnak van egy olyan tulajdonsága, hogy minél gyorsabban, tehát annál jobb pozícióba tudsz kerülni, de ezt a meghívód majd elmondja. És hogyha megvan minden kérdésre válaszod, és rendben van minden, kezdjük el a munkát, és építsük fel azt a jövőbeli életet, amit most láttál itt a szlájdokban, és neked is jár. Én örülök, hogy itt voltál, remélem még találkozunk. Szép napot!